Elmélem volt egyszer egy csenevész víruska, aki úgy döntött, hogy 2023 szilveszter előtti napján gazdatestre talál bennem, és beköltözik a wellnessezni egy kicsit. Ami többek közt azzal jár, hogy majd behugyoztam a fájdalomtól minden egyes nyelésnél. A Pest megyei patikák összes torokfertőtlenítő gyógyszerkészlete nem volt elég ennek a kezelésére. A nyirokcsomóim olyan nagyra duzzadtak, hogy úgy néztem ki, mint egy agyonszteroidozott galamb, akinek nincs nyaka, és egybe van a testével. Romáizzattam 3 pólót, 2 pizsinadrágot, 4 pokrócot, egy komplett ágyneműt, lepedővel és 2 zoknit is. A nap 24 órájából 20-at legalább alvással töltöttem, mint egy jól nevelt sündisznó, aki téli álmát alussza. Elment a fél életem. Mikor már harcos kis testem majdnem legyőzte az új vendéget a szervezetemben, második körként jött egy kis levezetés. Ordogulás, amit a homlokomig felspriccelt orrspré egészen jól kordában tartott. Elfújtam körülbelül 300 darab zsebkendőt, olyan rásfolyosra dörzsölte az orrom és a szám közötti részt, hogy úgy néztem ki, minthogyha orron át szippantottam volna föl a málnaszörpöt. A lábaim kocsonyássá váltak, és úgy csetlettem, botlottam, mint egy 90 éves öregasszony. A hajam pedig olyan zsírossá vált, hogy konkrétan 1 kiló kenyeret simán meg lehetett volna vele kenni. Kis állatokat is neveltem. 2, Bodri és Buksi. Ők a vérhónaj kutyái. Hey, looking good, champ. Yeah, buddy. Azt gondoltam, hogy lassan vége a rémálomnak, de tévedtem. A takony ráment a kis pocakomra is, úgyhogy a nemesi származásomat a slozin gyakorolhattam. Ezt a monológot is 3 fosás között vettem föl. Ne egyetek döglött mukust, mert betegek lesznek tőle, és tudjátok, csak semmi kurválkodás. Sziasztok!